Mikor költöztök már össze a pároddal? Mikor még mehet férjhez? Mikor szülsz már? Unokát akarok! Na, és mikor jön már a kis testvér? Nem akartok egy harmadikat is? 4! Minek ilyen sok? Ha egy nő magánéletéről van szó, a kérdezősködés és az ítélkezés sosem ér véget. Megfelelni az elvárásoknak pedig gyakorlatilag lehetetlen. Mindig van egy következő lépés, amit számon kérnek rajtad. Illetve a túl nagy vagy nem megfelelő lépéssel is hibázhatsz. Mintha lenne egyetlen igaz út, amit minden nőnek kötelező lenne bejárni a magánéletében, és az ettől bármilyen okból eltérő utak csökkent értékűek, vagy akár szégyenteljesek lennének. Több mint 150 év feminista küzdelem után a nők a világ legtöbb országában szavazhatnak, tanulhatnak, otthonukon kívül dolgozhatnak és bankszámlát nyithatnak. De azt még mindig nem sikerült elérnünk, hogy zavartalanul dönthessünk a testünk, a termékenységünk és a magánéletünk felől. Holott az államnak ezekbe nem lehet beleszólása. Az egyetlen feladata a döntéseket tudomásul venni és támogatni. Mégis a legjobb, amit a politikai vezetéstől hallhatunk, az a törekvésük, hogy ne kelljen választanunk. Azaz egy nő teljesen szabadon dönthet arról, hogy szül és otthon marad, vagy szül és visszatér a munkahelyére, már ha van férje. Leszbikus párok gyermekvállalását az állam egyáltalán nem támogatja, ahogy egyedülálló nők sem kapnak támogatást, ha mesterséges megtermékenyítésre jelentkeznek. A vonatkozó törvény szigorítása óta az örökbe fogadás sem járható út ezekben a helyzetekben. Ennél is nyomasztóbban hatnak a közvetlen környezet elvárásai. Lehet egy nő professzor, űrhajós, művész vagy mérnök, ha nincs gyereke, nem fogják teljes embernek tekinteni és elismerni. Sajnálják és önzőnek vélik, vagy boldogtalannak, de elfogadni a döntését aligha fogják. Azok, akik a tudatos gyermektelenség mellett döntenek, a következő okokat említik. Nem éreznek magukban vágyat a szülőségre, az életkoruk előrehaladtával sem. Egészségi állapotuk nem összeegyeztethető a gyermekvállalással. Bántalmazó családban nőttek fel, és nem akarják továbbvinni a rossz mintát. Nincs partnerük, és az egyedülálló szülőséget nem akarják vállalni. Inkább a munkájuk révén tesznek hozzá a társadalomhoz, és minden idejüket annak akarják szentelni. Jól érzik magukat a párkapcsolatukban, és nem szeretnének változtatni rajta. Szeretnek sokat utazni, vagy más hobbinak élni, és erről nem akarnak lemondani. Introvertáltak, és szükségük van meghatározott időnyi egyedüllétre, csendre. A klímakatasztrófával kapcsolatos aggályaik miatt döntenek úgy, hogy nem vállalnak gyereket. Az Amerikai Nemzeti Szervezet a választható gyermekvállalásért ezért kezdeményezte, hogy a Tudatosan Gyermektelenek Világnapja augusztus 1-je legyen, ami egybeesik a túlfogyasztás világnapjával. Nagyon fontos ugyanakkor, és ez sajnos nem mindenkinek sikerül, hogy a saját döntése indoklása közben ne minősítse mások döntéseit. A gyermekeket nem vállalókat hajlamos önzőnek, lelkisérültnek, gyerekutálónak bélyegezni a környezetük, sőt, még azért is megszólalhatják őket, ha kutyát, macskát tartanak. A gyermekmentességet valló csoportok azonban szintén hajlamosak a gyermekeket vállalókat rosszindulatú sztereotípiák mentén láttatni. Fordítva sem bélyegezhetünk meg másokat a reproduktív döntéseikért. Elvégre a cél az, hogy mindenki úgy élhessen, ahogy szeretne. Tehát egy gyerek, nincs gyerek, sok gyerek, csak is a te döntésed. Házasságban, párkapcsolatban, egyedülállóként, senki sem ítélkezhet. Természetes úton, mesterséges megtermékenyítéssel, örökbefogadás útján, mind egyenértékű. Ha tetszett nektek ez a videó, és szeretnétek tőlünk további hasonló tartalmakat látni, iratkozzatok fel YouTube csatornánkra, és kövessetek minket Facebookon, Instagramon és TikTokon.